szimbolikusan a nemzet történésére ráhúzható üzenet. Mátyástól napjainkig, a nagypéntektől a húsvét vasárnapig történő időszakot éljük, tehát maga a keresztút. Tehát a magyarság keresztútja Mátyástól kezdődik. És a feltámadás, amelyre várunk, Kárpát-medence nemzeti szinten és életszinten egyaránt, a feltámadás az húsvét vasárnapi üzenethez köthető. Tehát, ha lesz újra magyar király, és már pedig lesz magyar király Kárpát-medencében, akkor ezt húsvét vasárnap fogják megkoronázni. Tehát ezek tények. Jó, hát ez megint egy külön előadás, hogy hogyan, de megvan már a tudás róla. Na igen, tehát látom, hogy elindult bedobtam a csirát, bedobtam az információt, és már mozognak a lelkek. Igen, valóban lesz magyar király. Újra lesz magyar király, húsvét vasárnapján fogják koronázni, és Gyulafehérváron. Tudom, hogy ez egy kicsit hihetetlenül hangzik, de így van. Majd, ha idő kerekedik, és még egyszer visszatérek ebbe a körbe, ki is fejtem akár, hogy miért mondom ezeket. Tehát megnézzük az Erdélyi medencét, azon belül is a Székelyföldet, akkor azt látjuk, hogy megint van egy kisebb medenceségben, ez a Csiki medence, a Gyergyói medence, a Kászoni medence, a Háromszéki medence, a Barcasági medence. Hát úgy látjuk, mint ahogy a tengelyeket is az előbb elsoroltam, hogy van a Földtengelye, a Naptengelye, a Galaxis tengelye, úgy látjuk, hogy a Kárpát-medencén belül is a medencéknek van egymásra épültségük. Tehát van egy Csiki medence, van egy Erdélyi medence, van egy Kárpát-medence. Tehát az élő rendszerek azok hierarchiába szerveződve egymásra épülnek. Hát ha azt mondom, hogy egy családfő otthon a vasárnapi ebédnél ugyanúgy pap minőségként áldja meg az asztali oltárt, tehát az ebédet otthon a kis családban, miként megáldja a tiszteletes a pap vagy bárki más a templomban, a falu közösségének az oltárát, és amikor egy búcsújáró helyre összesereglik a nemzet, és ott a szertartás során megáldják úgymond az oltárt és az ételt, ezek egymás fölé rendeződő és szerveződő erők. Ezért mondom, léteznek egyéni szenthelyek, közösségi szenthelyek és nemzeti vagy egyetemes szenthelyek. Tehát egymásra szerveződésről van szó, és ez adja az életképességét is a Földnek. Hogyha minden egysíkúvá válna, és azt mondanánk, hogy nincs különbség az otthoni szakralitás és a közösségi szakralitás, vagy a nemzeti szakralitás között, akkor az élet maga pusztulna bele, mert nincs két egyforma ember, nincs két egyforma működés, világ ezen a szinten. És hogyha ezt nem vesszük figyelembe, és mindent egyöntetűsíteni akarnánk, és nem hierarchiába szervezzük, akkor az élet bizony a sivatag felé fog elhajolni. Nagyon szépen lehet látni ezeket a kiszáradt folyómedreket a műhold felvételén, amely úgy néz ki, mintha egy érhálózat lenne, vagy mint a fának a lombozatát tartanák, csak hogy éppen teljesen élettelen. Egyes kutatók úgy tartják, hogy a helytelen tájhasználat miatt, tehát azáltal, hogy egyenlőségre törekvő csatornarendszert építettek ki a tájban, tehát hogy minden termőföld ugyanannyi vízhez jusson hozzá, ezáltal teljesen elszikesítették és elsivatagosították a tájat. Hogy működött eredetileg? Úgy működött, és így volt oázis, és így volt dús ez a világ, hogy a kúthoz legközelebb eső parcella kapta a legtöbb vizet, a kúttól távolabb eső pedig a kevesebbet. Tehát egy szakrális rendje volt. A központtól való távolság, az adott, tehát a kúttól vett távolság, az mutatta, hogy mennyire van periférikus helyzetben az adott termőföld. Manapság pedig arra törekszünk, ugye öntözőrendszerek, csatornák, minden, hogy egységesítsük. Ez a parcella is ugyanannyit kap, mint az a parcella. Na ezzel aztán megöltük az életet, sajnos. És az a nyugati típusú kultúra, amely az egyiptomi, mezopotámiai rendszer viszi át, és lesz aztán egy romtermelő római kultúra, és azután ebből növekszik ki a fogyasztói társadalom, ez az élet ellenes, tehát elfogyasztja az élet
működés keretét, ennek lesz ez a városkép a sajátja. A légi felvételen is megnézzük az életet magát, mondjuk a zöld színt, a fákat, az teljesen száműzi ebből a világból. Ugye az emberiség elérte a kőkorszak legmagasabb fejlettségi fokát, a betonkort. Na igen, ezt a képet már nem lehetne így elkészíteni, de azért teszem be ebbe a sorozatban, mert mutatja azt a tengelységet és azt a központiságot, amelyet az előbb próbáltam fejtegetni. Tehát amit középre teszünk és azt tengelyként használjuk, akörül fog forogni a világunk. És azt mondjuk, hogy a világkereskedelmi központnak a két tornya lesz a tengelyünk, és szépen ez a, nem tudom, halszem, vagy milyen optikának nevezik, mutatja a Föld görbületét. Úgy tűnik ebből a felvételből, hogy tényleg az amerikaiak szempontjából a kereskedelem az a tengely ebbe a világba, ami az életet meghatározná. Tehát ők így látják a világot. Egy másik tengely, ami nem betonból, hanem acélból, micélból, hát acélból készül, ez a párizsi Eiffel-torony, és ennek a működési rendnek, tehát a New York-i szürke tájhasználatnak a rendje, ez visszavezethető egy sziget településéhez, nem tudom, valaki felismeri? Velencének a műhold képe, pontosan így van. Ez ugyanaz, mint New York, csak pepitálva, illetve piros háztetőkkel. Teljesen kiszorítja úgymond a természetet, a termőföldet. Nincsen, hát úgymond park, nincsen veteményes kert, nincs, ami az életet adná. Ezért a működési elvét és rendjét csak úgy tudja megtartani, ha minden erőforrást odaszállítanak, és minden végterméket elszállítanak onnan. Ezért is lehetett Velence a kereskedelemnek a fészke a kiindulását. Oda kellett vinni, el kellett vinni, tehát örökké mozgásban volt az áru és az energia. Amennyiben leállna a külső világtól való anyagcseréje ezeknek a városoknak, Velencének, New Yorknak, Párizsnak, most már ő is túlnőtte a méretét. Hát ezeknek a nagyvárosoknak, ha leállna az anyagcseréje az olyan tájaktól, amelyektől ki van ő szolgáltatva, tehát Afrika, Ázsia, Dél-Amerika, ha ezekből nem áramlana be tápláló erő, és ő nem küldené vissza a trutyját a világ többi részébe, akkor ezek a települések meghalnának és elsorvadnának. Nem élő kultúra, ezért mondom, hogy rendbontó, zavaró társadalom. Budapestnek az úthálózati térképe. Érdemes rávetni egy pillantást, mert azt látjuk, hogy New Yorkkal ellentétben itt megjelenik a körkereszt alapú városrendezési jel. Tehát van egy középpont, legyen az akár pesti vagy budai oldalon, parlament vagy a vár, és a középponthoz képest körutak vannak. Kiskörút, nagykörút, sugárutak és így tovább, ami leterheli és megfojtja a úgynevezett Budapestet, és nem tud rendeltetésszerűen működni, a széleken lehet nagyon szépen látni ezt a hálószerkezetet, ezt a rasztert, ezeket a panel építményeket, amikor mesterségesen felduzzasztják, meghízlalják a várost, már mozogni sem tud egészségesen, már probléma az is, hogy a közlekedést hogy oldják meg, probléma, tehát a méretből fakadó problémaságok jönnek elő, és felborítja, bontogatja azt a rendet, ami eredetileg ennek a városnak a rendje volt. És nem csak Budapestnek, de Kárpát-medencén belül minden úgymond ősi városnak ez volt a szerkezeti felépítése. Itt most Brassónak látjuk a légifelvételét, hogy a középpont az valóban középpont volt, és hozzá rendeződött a világ. Hát középen megjelent a templom, tehát a lelkiség. Középen megjelent a városháza, tehát a szellemiség, és középen megjelent a piactér, tehát a testiségnek a szimbóluma. Ez volt a központ. A tehetősek családjai mind központra néző házakban laktak. És a periféria, tehát minél kevésbé tehetős volt valaki, annál inkább a szélekre szorult. Ez egyszerűen abból fakad, hogy a legtöbb energia középen gyűl össze. Tehát a
a világműködés, a szakralitás arról szól, hogy aki a középponthoz hozzá tud férkőzni, egyé tud válni a középpel, az részesül a legtöbb energiával. És minél távolabb vagyunk ezektől az egyensúlyi középpontoktól, annál kiszolgáltatottabb helyzetben vagyunk. Hát így működik egy szakrális rend, és ha Segesvárt nézzük meg, akkor New Yorkkal ellentétben itt azért látjuk, hogy az élet még mind a mai napig megjelenik. Tehát kaszálók, gyümölcsösök, kertek, erdők veszik körül ezt a tájat. Nem nő túl egy bizonyos tájeltartó képességi határ fölött, és meglátjuk ugyanezt a központi szerveződést, kicsit elhúzva a térbe. Nem tudom, tűnt fel, hogy a vártemplom, itt a vártemplom, az a hegynek a legmagasabb csúcsán van. Miért fontos ez? Amit legmagasabbra teszünk és építünk, az válik számunkra a legmagasztosabbá. Arra kell föltekintenünk, és hogyha azt a minőséget akarjuk elérni, akkor emelkedni kell hozzá. Tehát ezek mind szimbólumok és hát megvalósításra váló feladatok. Tehát ő van a legmagasabban, tehát Istent helyezik a legmagasabbra a városépítők. Egy szinten lejjebb, közvetlen alattan, ott láthatjuk az iskolát. Tehát a templom, a lélek és a szellem egy szinten a hegynek a tetején van, és nagyságrendekkel alatta jelenik meg a test, vagyis a céheknek, a manufaktúráknak, a kereskedőknek és egyáltalán az életnek a területe. Tehát a lélek a középpont, utána a szellem, ami ezt rendezik, és nagyságrendekkel alatta a test is így. És úgy működik ez a táj, hogy egy héten egyszer a szétszórt élő sejtek, egységek összegyűlnek és fölemelkednek a hegy tetejébe. Erről a hegy tetejéről direkt kapcsolattal felküldik a köldögzsinór szimbólumon át a kérésüket, óhajukat, bánatukat, hálájukat az Úristennek, ott vissza válaszol a Teremtő, megkapja az ajándékokat, és mindenki, mint kicsi hormon szervecskék ebbe a világba, szétviszik a Jóisten üzenetét abba a tájban, melyben ők élnek. Hát, összegyűlni és szétosztani. Kapcsolatot tartani az éggel és lehozni az ég áldását. Így működik szerves, szakrális rendben egy társadalom. Ha megnézzük a székelyfalvak felépítését, itt farcágot látjuk udvarhely mellett, azt látjuk, hogy középen van a templom. Tehát az élet közepe az az Isten. A templom körül vannak a fontos intézmények, mint a kocsma, a posta, és így tovább. Körbeveszik ugye a házak, a házakat szó szerint egyben nőve, egyben a veteményes és gyümölcsös kertek után jönnek a szántók után jönnek a kaszálók után a legelők, néha a legelő a kaszálót azt váltja, és utána az erdő. Tehát a székely tájnak szakrális rendje így épül fel, és a szomszéd faluhoz közeledvén megint csak úgy megyünk, hogy erdő, legelő, kaszáló, szántó, veteményes, gyümölcsös és a falu. Tehát hogy ez a központok és a központ által működtetett tájaknak az üzenete. Távolból úgy tűnik egy székely falu, mintha gyümölcsösben lenne, egy gyümölcserdőben van öltözve. Ez azért fontos, mert tavasszal virágban, nyáron árnyékban, ősszel gyümölcsben, és télen fehér lepedőben, vagy fehér köntösben van. Tehát ilyen élettérben valóban meg lehet a személyességet, az Istennel való kapcsolatot, a szakralitást élni. De egy nagyvárosi létforgatagban, amikor már a napfelkeltét sem látjuk a szemközti 10 emeletes blokktól, amikor már nem kisétálok a veteményes kertbe, ami táplálni fog és feladja az erejét ahhoz, hogy az életem is ilyen, hanem betrollizom, bebuszozok, bekocsikázom a munkahelyre, bent ülök egész nap az irodába. Tehát, hogy teljesen más közeg vesz körbe, amikor egy ilyen élettérben vagyunk, és amikor egy nagyvárosi közegben. És azt kell mondani, hogy az élet az nem a nagyvárosban van. Tehát a nagyvárosok sajnos rákos sejtekként
az élet elszívó közegeként jelennek meg, és a szakralitás, a valódi spiritualitás és szakralitás az elkerüli a nagyvárosokat. Hébe-hóban megjelenhet, ideig, óráig megvalósulhat, de hosszú távon csak az élettel keresi a társaságot, élet az élettel pedig csak vidéken, csak tájban tud megjelenni. A székely gazdálkodási módnak alapelve az is-is elv. Ezt nehezen értik a nyugatiak, mert nem tudják eldönteni, hogy akkor ez most legelő-e, kaszáló-e, gyümölcsös-e, fakitermelőhely-e. Most már döntsük el, minek akarjuk betenni. Gyümölcsösnek akarjuk betenni, vagy ez legelőként akar számolni. A székelyére azt mondja, hogy ez is-is. Mert egyszerre gyümölcsös is, majd vackorfák, meg almafák vannak, egyszerre tűzifanyerőhely is, mert hogyha elszárad egy fa, akkor bizony kivágom és eltüzelem, egyszerre legelő is, mert ráhajtom az állatot, tehát is el. A nyugat, a fogyasztói társadalom az így felszabdalja az életet. Ez vagy legelő, ez vagy erő. Tehát nem ismeri az életnek azt a sajátosságát, hogy egységben működik. Ennek a legdurvább példája a monokultúra, és a monokultúra legdurvább példája, amikor ezt virágokkal teszik. A hollandiai tulipánmezőknek légifelvételét látjuk. 4 hektár piros tulipán mellett termelnek egy fél hektár narancssárga tulipánt, aztán 2 hektár ciklámel, lila, sárga, és amit akarunk elképzelni. És itt az a szörnyű, hogy a virág, ami a virágosságot, az élet kiteljesedését szimbolizálná, ez egyöntetűsítve van. De olyannyira, hogy ez már a klónozás szintje. Tehát itt már nem magról vetik és magról szaporítják a virágokat, amennyire én tudom, hanem dugványozással, növény, hát ilyen génsebészettel, meg oltással, szó szerint klónozzák ezeket a virágminőségeket. És ami még ennél szörnyűbb, hogy egyetlen tulajdonságáért termesztik a virágot. És pedig azért, mert szép. Igen, de milyen volt a székelyeknek, a magyaroknak a virágos kertjük? Miért tettek bele virágot a kertbe? Eleve nem volt olyan, hogy 1000, mondjak én, hóvirág egy helyen, vagy 1000 rózsa egymás mellett. Nem volt ilyen. Mindenből volt egy kicsit. És a változatosságon, az élet sokszínűségén túl nem egyetlen dologért tették oda a virágot. Hát a nyugati az azt látja, hogy vagy a szépségért termelem ezt a növényt, vagy azért, mert megeszem, vagy azért, mert fűszernövény lesz, vagy azért, mert teafű lesz. A régi magyar virágos kertek azok egyszerre voltak szépek is, egyszerre voltak fűszernövények is, illatosak is, gyógynövények is, talajjavítóak is, féregűzőek is, és sorolhatnám. Tehát, hogy teljesen más a gondolkodási mód, amikor az életet egységében, sokszínűségében és változatosságában látom, vagy az életet szeletekben, egyöntetűségben, egyformaságban, és annak megszaladási jelenségében észlelem. Ez a világ, amit a nyugatiak képviselnek, ez a rendbontás, a rendbontó társadalom. A rend tartása, az pedig a szerves műveltséghez függ össze. Hát eleve ekkora őrültséget, hogy a víz elemének, eleve a lágy, íves formák a sajátosságai, szögletes medencét építenek. Tehát ez az öntöző tó, vagy nem tudom minek nevezzem, ez egy bemerevített forma. A bemerevítés az férfias, tehát tulajdonságokat hordoz, a víz az eleve női tulajdonság, a nőiesség, a lágyság, az ívesség. Ennyire nem értik, ennyire nem figyelnek oda a természetre. Ugye az élet, az az élet fa minőségéből jön, mert hogy a fa képes élettel ellátni a tájat. Ha nem lennének növények, és a növénynek legmagasabb képviselői a fák, akkor nem lenne, ami a
szervetlen anyagot szervessé alakítsa. Azért van ez a fajta élet a világon, mert a növényeknek és fáknak hála a szerves holtanyagot szervetlen holtanyagot felhasználható szerves anyaggá alakítják. Ez az élet alapja. Látjuk a koronázásán, és nagyon szépen jön az analógia, hogy a folyóvizek formája megegyezik a fának, tehát a folyóvíz és a fa koronája megegyezik, hiszen a fa is ugyanazt teszi, mint a folyóvíz. Dinamizálja és összekapcsolja a táj működési elemeit, és élettel látja el a tájat, összegyűjt, továbbít és szétoszt. Ugye a víz hangalakilag visz, tehát hordoz, információt cserél, összegyűjt és továbbít. A fának még érdekességképpen elmondom, az is sajátossága, hogy a 4 őselemet uralja. Hiszen a gyökérzónája az a föld és a vízelemet képviseli, hiszen a vízben oldott ásványi só, ugye víz és ásványi só, az föld és a vízelem, szív fel a gyökerével, továbbítja a koronájába, és a koronában napfény és szén-dioxid hatására ugye állítja elő a cukrot, tehát azt jelenti, hogy a tűzelemet és a levegőelemet használja. Tehát maga az életfa ezt a 4 őselemet hordozza. És ha már a 4 őselemnél és az életnél, az életfánál tartunk, akkor a környezetvédelemnek is a tudományos megközelítése azt mondja, hogy beszélünk talajvédelemről, vízvédelemről, levegővédelemről és globális felmelegedés elleni védekezésről. Ezek átfordítva az élet és a szerves műveltség szavára beszélünk a földelem tisztán tartásáról, a vízelem tisztán tartásáról, a levegőelem tisztán tartásáról és a tűzeleméről. És mindezt hogy tudjuk tisztán tartani? Csak akkor, ha megjelenik az 5. elem, ami a szer eleme. Mert a szer magyarul szervez. Összeszervezi, rendszerbe, szeretettel, harmonizálva összeteszi. Tehát ahol a szer eleme megjelenik, ott jelenik meg a rendezettség az elemek között. No, és hogy ez a rendezettsége a folyóvizek esetében is hol borulhat, amikor gátak kerülnek a tájba. Ez a békási víztározónak a régi felvétele. Minden gát gátlást okoz a tájban. Nem véletlenül mondjuk azt, hogy gátlásossá válik a táj, mert a gát megakadályoz egy természetes energiaáramlást. És ahol gátlás van, ott feszültségek keletkeznek. És ez a feszültség a gát mögött halmozódik és gyűl föl. És nagyon érdekes, hogy energiát kétféleképpen lehet nyerni ebben a világban. Az egyik a feszültség energiája, a másik pedig a harmónia energiája. A kettő egymással ellentétes tulajdonság, tehát egyszerre nem lehet jelen. Tehát vagy feszültségből, vagy harmóniából nyerjük az energiánkat. És ez a mai fogyasztói társadalomvilág, ez a feszültség energiáját adja. Tehát ebből a vízgyűjtő tóból és a mögötte keletkezett gátlásos feszültségből nyeri ki az elektromos feszültséget. Tehát ez a fizikai szintje, de most gondoljuk arra, hogy miért van ennyi feszültség az emberekben, a városokban és a nemzetekben. Mert van egy olyan rétege a nemzeteknek, világoknak, most nem nevesítem, akik a feszültség energiájából táplálkoznak. Mindaddig, amíg feszültség van bennünk, addig erőfeszítést teszünk arra, több erőt fordítunk arra, hogy visszaálljon az egyensúly. És ezt a többleterőt csapolják le sokat, tehát azért tartják mesterséges feszültségben a társadalmat, mert ennek az energiáját használják, lecsapolják a jelenlegi világvezetők. És ahhoz, hogy a feszültség feloldódjon, a gátlásaink megszűnjenek, ahhoz vissza kell térjünk a harmóniából nyerő energiaminőséghez, ami nem elzárja a természetes energiaáramlásokat, hanem hozzá simul és mellé rendelődik. Nem véletlenül volt régen 30-60-100, ha kell 200 vízimalom egy folyó mentén, vagy egy patak mentén. Nem egyszerre akarták, és egy nagy gyár, egy nagy cég akarta az összes
fűrésztelepet működtetni, az összes vízi erőt felhasználni, hanem kicsit használtunk a felső folyásánál, kicsit a középsőn, kicsit az alsón. Mi is jól laktunk, és a folyónak is, a természetnek is megadtuk. Tehát az is elműködött. Manapság pedig az van, hogy vagy én lakom jól, vagy a táj jár jól. Tehát nincs meg az az átmenet, hogy az élet teljességét, egyszerűségét, egészségét meg tudjuk őrizni. És ebből a feszültség energiából bizony előbb-utóbb robbanás lesz, mert hogyha folyton gyűl a feszültség, csak úgy tud ez a gátlás, ez a gát átszakadni, hogyha széttöri ezeket a korlátokat. Ennek a harmonikus megoldása az lenne, hogy tudatosítjuk azt, hogy a gátlások nem jók a tájban, leeresztjük ezeket a gátakat, és visszatérünk az ártéri gazdálkodás modelljére. Az legfeljebb egy külön előadás témája, hogy mi is az. Jelenleg nem látom ezt a tendenciát, hogy tömeges szinten kezdenénk lebontani a gátakat és a gátlásokat, tehát jelenleg a világ arra felé sodródik, hogy ezek a feszültségek előbb-utóbb robbanni fognak. De nem nekem legyen igazam. Ebből a világlátásból és működésből egyenesen következik az, hogy a régi helyeket, a régi helyzeteket már nem tudjuk megélni, működtetni és éltetni, ezért mondjuk a hirtelen felnövekedett nagyvárosok a régi szenthelyeket kikerülik. Ez egy keleti, nem tudom melyik nagyvárosból származik. A régi városkaput, amely egyszerre volt toronyként, tehát szentélyként is használható, ezt ugyan nem pusztítják el, meghagyják magként ebben a nagyvárosban, de már semmi kapcsolata nincs az élő városnak ezzel az emlékkel, kikerüli és hát magára hagyja. Ugyanúgy magára hagyja, mint a régi templomokat is, az agrársivatag közepén. Ez Somogy-Vámoson, tehát Magyarországban található templom, és az a szomorú, hogy azok a nagyvárosok, amelyeket az előbb láttunk, és ezek az agrársivatagok egymást kiegészítő, úgymond kötelességű dolgok, mert csak úgy tudjuk a megnövekedett és a idézőjelben korlátlan energiaéhséget biztosítani, ha ilyen drasztikus módon kizsigereljük és felszínre hozzuk a termőföldből a táperőt, csak ennek az lesz a következménye, hogy előbb-utóbb összeomlik, elsivatagosodik a gazdaság, és előbb-utóbb összeomlik a nagyváros is. De mégis van egy pici remény, számomra ez a zöld levelecske a templom alatt, ez azt bizonyítja, hogy az életélés élni akar. Hát mindaddig, ameddig egy magocska, és megint csak visszatérek a mag példájára, mindaddig, amíg a mag létezik a világban, addig létezik az új élet csirázásának a lehetősége is. Vigyázzunk arra, hogy jó magok legyünk, ne rágjon meg bennünket a féreg, és vigyázzunk arra, hogy ez a jó mag, bennünk levő magatartásunk, magosságunk időnek érkeztével, mikor annak rendelt ideje vagyon, szárba tudjon szökkenni, és új életet hozzunk erre a földre. Köszönöm szépen a figyelmet! Ezt meg kell emészteni. Különleges is volt, ez feldolgozáshoz idő kell, és azt hiszem egy kicsit hogy mondjam, különlegesebb is volt, tehát a mi életünk közképest. Köszönöm. Kérdés, akkor van. Kedves Rezső, vágyja egy imával fordulnék először is, hogy nagyon szeretném, hogy ez tankönyv anyagává váljon, eddig mielőtt valószínűleg is. Az egyik pedig egy úgynevezett modern korban élünk. A kérdésem az, hogy meg
meglátásod szerint az autópályák világon, a leendő székelyföldi repülőtérnek a látványterve jelenik meg előtte, mennyire fogja megbontani a magnépének az egységét, szorosabban még a Kárpát-medencének az energetikáját, a természetes erőknek az áramlását. Hogy látod ezt? Ugyanis a nyárádművek például, ugye a Murokország